Üdvözlök mindenkit! Megleptem magamat 2 darab csavarozógéppel, mégpedig nem más, mint a Boschnak ez a Go 2, vagy hát ez az új szériás Go csavarozógépével. Az egyiket már kicsomagoltam, nyilván azt már használtam is, és akkor elővettem a másikat is, hogy mutassam, hogy ez így érkezett. Annyi, hogy a garancia regisztráció miatt már, tehát a Bosch címkét, azt, hogy eredeti Bosch termék, azt már elvágtam. És tehát kapunk hozzá egy ilyen kis elboxot, egy ilyen mini elboxot, ami szintén sorolható többivel. És ha kinyitjuk, akkor egyből ott van a készülék, itt van, hogy hogyan tudjuk működtetni, ugye van a kapcsolóval lenyomva, ugye az irányváltás, ugye, hogy merre hátrafele van ez a kis kar, vagy erre lefelé. Ugye attól függ, merre csavaroz, és ugye van az elején ez a nyomaték határoló. Kapunk hozzá egy bithegykészletet, egy impact csavarozóhoz való bitfejet, egy kis vékonyat. Nem tudom mennyire látszik, egy kézzel nagyon egyszerű, tehát egy ilyen PH2-es bitet, egy USB, micro USB kábelt és egy vagy hát egy USB-s töltőt, és hát magát a gépet. Tehát ezt kapjuk a csomagolásban, és akkor térjünk át a gépezethez. Itt van a bithegykészlet. Hát én nem számoltam meg hány darabos, de van pár darab. És akkor itt van a gépezet. Nos, akkor picit átjövünk ide. Na, tehát én itt szépen felraktam a csavarokat. És akkor nézzük, mit tud a gép. Nyilván ezt nácsuk akarják használni, ezt a gépet, legalábbis nács munkához. Tehát a gép működik úgy is, hogy ugye beállítjuk, hogy merre szeretnénk, ugye most jobbra akarunk csavazni, tehát előre, fele, befele, és ugye működik nyomásra, tehát hogy lenyomom, nem tudom mennyire látszik. Vagy pedig ugye van rajta ez a indító gomb, tehát ennek a megnyomásával is, és ugye előre menet, hátra menet. És van egy középállás, ahol tudunk kézzel csavarozni, tehát hiába nyomom le, ha elfogy a lóerő, tehát nem elég erős a gép, akkor még tudjuk kézi csavarozóként használni, és ilyenkor nem akar elindulni a gép. Úgy működik, hogy mikor egyet leracsnyizik, akkor ő meg is áll. Tehát akkor mutatom az egyes legkisebb nyomatékon a gépet, tehát befele csavarozunk, vagy hát jobbra. Hát ez most nem állt meg, na mindegy, eddig megszokott, megtáltosodott. Következő. Hát egy kicsit úgy néz ki, hogy gyenge neki a fa. Satú is gyenge. Kiraktam az előkart. Kicsit hosszabb csavarokat rakhattam. Most viszont megállt a gép, megmutatom még egyszer, vagy hát így, hogy nyomom, és így meg is állt. És van a maximális nyomatékunk. Aminél megszabta a csavart. És letiltott. Nos, hát
Ugye ennyi lett volna. Annyiba elrontottam, vagy hát ugye előbb terveztem a videót készíteni, és elég sokat használtam máma már, hozzáteszem, tehát gépjavításhoz, és egy picit már merült. Tehát na mindegy, tehát nem feltöltött állapotban van teljesen a gép. Van pár adat a hátuljáról, tehát 360 fordulat per perc, elvileg az üres járati fordulatszáma. Hát Molaj gyártású, szokásos, és 2021 negyedik havi gyártás. Mit tudok még elmondani róla? Egy kicsit, ami nekem annyira nem tetszik Boschhoz képest, és azért ez meg szeretném jegyezni, hogy ez elméletileg egy ipari gép. Mert ugye ez a kék Bosch, nem a zöld Bosch. Picit lötyögős neki a feje, vagy hát ez a tokmány befogadó, a negyedszor bit befogó, kicsit lötyögős. A másik, hogy nagyon könnyen kijön belőle a bit. Tehát azért igen, sokszor van olyan, hogy tényleg az ember csavarhoz még újabb bithegy, mondjuk ebbe pont nem szorul bele, de van olyan csavar, amiben egy kicsit is szorulbán szokott maradni a csavarba. Ez egy kicsit zavaró, és mind a kettőnek megnéztem, hogy mind a kettőnek olyan lötyögős, meg hogy gyenge a mágnes benne. Tehát nincsen retesz, csak a mágnes, és az úgyis tudjuk, hogy egy idő után szokott öregedni, akkor kipotyognak belőle a bithegyek. Hát van egy ilyen kis üzemjelző ledünk még rajta, ami zölden világít, mikor megy a gép, vagy hát villog. Ez a töltést is úgy jelzi, hogy villog. Itt a hátulján van a micro USB töltési port, de hát mondjuk a régén tudomásom szerint volt ilyen gumidugó, ehhez már nem adtak. Azt azért adhattak volna, mert így minden bele fog menni, minden is. Hát úgy röviden tömören ennyi lett volna. Még azt megmutatom, hogy mikor tehát üres állásba rakjuk, vagy hát a kettő közé, és ha esetleg elfogy a lóerő, akkor kézi csavarozóként is tudjuk használni. Nem készültem fel specifikációkkal, és nem is mértem le, hogy mekkora készülék. Hát egy arasznyi körülbelül. Tehát egy 15-20 centi lehet maximum a gép. Hosszra súlya meglepően van neki. Tehát én megmondom őszintén, hogy meglepődtem, amikor először kézbe fogtam, hogy ez ilyen nehéz, vagy hát nehéz. Azon úgy elcsodálkoztam. És mivel olyan könnyedén becsavarta a csavarokat, most még így próbálok egyet guberálni. Ez talán egy 5x40-es csavar lehet, jó, hát tudom, fenyőfa, tehát nem egy erős fa. Tehát ő áll meg, elméletileg azt is figyeli, ha megugrik a hegy, akkor megáll. És tényleg így van, mert amikor megugrott, akkor megállt a gép, és attól függetlenül behajtotta. Kifele már nem akarja. De azért kiszedi. Azért tiltogat le, mert, mint mondtam, valószínű, hogy már le akar merülni. Tehát nincs feltöltve a gép. Még, ja, hát azt is megjegyezném, hogy most azzal a töltéssel próbálgatom, amivel végül is idejött a gép, tehát még nem is lett föltöltve. És mondom még egyszer, tehát használtam viszonylag sokat. Csavarozgattam vele, próbálgattam. Hát ennyi lett volna. Nem reklámból, Emagból lett vásárolva.
volt kedvezményem, és gondoltam levásárolom, tehát ilyen 19 000 forint körül volt az alapára, 19 000 valami, hát olyan 20 000 forint környékén van boltokban. Én úgy gondolom, hogy ennyire egy normálisabb csavarozó készletet nem kapunk most már, vagy hát villanyszerelőként úgy mondom, hogy egy normális villanyszerelő csavarozót lehet körülbelül annyira kapni. És én elég lusta vagyok csavarozni, ugye a Vihának van ez az elektromos villanyszerelő csavarozója, amit megkapunk olyan 100 000 forint környékén. Én eddig is akusfúróval szoktam feszültség alatt is dolgozni, nem volt még belőle idáig problémám. Most pedig úgy gondoltam, hogy a csavarúzókat is, tehát vettem hosszabb bithegyeket is, ezt most nem veszem elő, akkor leváltom erre a gépre, aztán majd meglátjuk, hogy az idő mit fog neki adni, mennyire lesz tartós. Most ő lesz az én szerelvényező gépezetem. Nem mondom azt, hogy vannak kételjeim, tehát vannak olyan dolgok, ami annyira nem tetszik. Megmondom úgy, ahogy van, a gomb nagyon érzékeny, tehát épp, hogy az ember rányul, és már megy a gép. Tehát ráadásul ki is áll a gépből, tehát könnyen benyomható. A másik, ami annyira nekem ez a megnyomjuk és megy sem tetszik. Jobban szeretem, amikor én uralom a gépet, és tényleg még ugrana a hegy, vagy még pozícionál az ember, véletlenül megnyomja, aztán már megy is a készülék. Tehát elég pici erőt kell kifejteni, hogy menjen. Nyilván, ha annyira kis picike csavarunk vele, akkor meg megnyomásnál mind itt is kibillenik, tehát annyira nem feltétlen, nekem annyira nem szimpatikus, aztán majd lehet, hogy az ember megszokja. Hát jó van, ennyi lett volna, röviden, tömören. Ezt kapjuk ennyi pénzért, még egyszer megmutatom. Kapunk hozzá bithegyet, meg hát ugye azt az impact hegyet, ami ugye nincs, de ott van a képen, és van hozzá egy koffer, az USB kábel és az USB-s töltő. És akkor, mivel nem mondtam, még befejezőül, ott van pár adat, elvileg 5 Newton tud a gép, nem sok. És ott vannak az állíthatóság, negyed szolbitekhez. Hát röviden tömören ennyi, ott megnézhetjük, hogy egy mosógépet szétszednek vele, meg egy laptopot. Meg hát mondjuk az nem tudom, mit csavaroz abba a fába. Több puhafa. Na mindegy, hát ennyi lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek. Még annyit megemlítenék, még mielőtt nekiállnának az emberek nagyon kritizálni, még mielőtt befejezném. Tehát ennek a gépnek a használata nem a faiparban van többnyire, tehát úgy értem, hogy nem az ácsok fogják megvenni. Kereket se álljunk neki cserélni vele. Tehát az ilyen precíz, finom munkákhoz való, ahol tényleg nem akarunk egy olyan nagyobb méretű géppel, nehezebb géppel bajlódni, mondjuk rövidebbnek, nem rövidebb, de jóval nehezebb. Nem áll annyira kézre. És az inkább ezek a finomabb munkák, például a kis megszakítók meghúzására. Tehát lehúzza az ember géppel, utána ráhúz kézzel. Ilyenekre én szerintem teljesen jó lesz. Itt van pár gyári adat, súlya, hossza neki 40 vastag, 190 mm hosszú, 0,3 kg. És ott van, hogy elvileg 90 perc alatt tölt fel.
gyári töltőjéről 1 ampert tud a töltője gyárilag, tehát 1 amperes töltési áramot tud. És hát ott van, tehát 4 szolbit elvileg, ahogy elengedjük a gombot, azonnal megáll, és mondjuk az tényleg úgy van. Tehát nem megy tovább kicsit se. Tehát ott beállítható nyomaték, ugye jobbra, vagy hát húzás, lazítás, és ugye hogy USB-s töltő, ennyi van még a dobozon. Visszatérve rá, megint elkanyarodtam, hogy az nyilván megvan ennek is a használói szegmense. Régóta nézegettem azt az MX2 Drive-ot, azt szerettem volna venni, hát most már kifutott típus lett, úgyhogy gondoltam, akkor megpróbáljuk ezt. 2 pedig azért lett, hogy nekem is karácsony legyen. Még nincs karácsony, de mindegy. Nos, így elhúztam a videó végére, köszönöm, hogy megnéztétek, és sziasztok!